Sziasztok! Új szezon, új CarPuride. Ez a W602S Pro típus. Hogy mi ez? Egy olyan motorkerékpárra való kijelző, ami androidos és Apple telefonokkal is kompatibilis, és így a telefonon futó navigáció és zenelejátszó megjelenítésére is képes, de kezelhetők rajta, például az üzenetek és a telefonhívások is. Bluetooth-on kapcsolódik bármilyen fülhallgatóra vagy sisak kommunikációra, így hallod is, például a navigáció utasításait vagy a zenét. A kijelző teljesen víz- és rázkódásálló, a fényereje automatikusan állítódik. Ennek az új típusnak az extrája a keréknyomás szenzor, ami a gumi hőmérsékletét is méri. Ebben a videóban ezt a kütyűt fogom részletesen bemutatni. Ez már a harmadik vagy a negyedik motoros szezon lesz, amikor CarPuride kijelzőket használunk a motorjainkon. A feleségemén meg az enyémben is az van, az övén egy olyan van, aminek hátul van egy radaros érzékelője, és akkor menet közben itt a kijelzőn, hogyha mögötted vagy melletted éppen ilyen félhátul előzésben van egy másik jármű, ami mondjuk pont a tükör holterében van, akkor azt a kijelző ilyen sárga nyilakkal mutatja. Erről is van, tavaly készítettem egy bemutató videót, a feleségem motorján ezt hagytuk, mert ő inkább itt a városba, települések között a munkahelyére motorozik, és szerintem nagyobb biztonságban van, hogyha így a holtér figyelős kütyű rajta van a motorján, és akkor figyelmezteti, hogyha van valaki mögötte vagy mellette. Az enyémben meg egy olyan van, és most már az egész tavalyi szezonban ezt használtam, olyan 5-6 ezer kilométert mentem vele, voltak benne hosszabb túrák is, és tökéletesen működött, aminek két menetrögzítő kamerája is van, hátul meg elől is van egy, és akkor folyamatosan automatikusan rögzíti Full HD-ban az elől-hátul történő dolgokat. Én meg azért ezt választottam magamnak, mert én meg ettől érzem magam biztonságban, hogyha esetleg valami gebasz baleset történik, és vitás helyzet alakul ki, akkor így, hogy elől-hátul kamera felvétel van mindenről, így ez azért hát sok esetben egyszerűsítheti egy vitás kérdés rendezését. És ez a mostani meg, ahogy mondtam, az új típus, amit a CarPuride most küldött, ez pedig olyan, aminek guminyomás mérő és gumi hőmérsékletmérő szenzora van, és azzal együtt, hogy én nem akarom lecserélni a sajátomon ezt a kamerásat, mert nekem ez a kamerás setup az, ami szerintem az én igényeimnek a legjobban megfelel, de tudom jól, hogy vannak olyanok, akik meg inkább a guminyomásra kíváncsiak, és valójában én is kíváncsi vagyok rá, hogy mennyire pontos meg, milyen jól működik egy ilyen guminyomásmérő cucc. Ez egy ilyen kis vezeték nélküli kütyű, majd mutatni fogom. Na, végül is úgy döntöttem, hogy a feleségem motorjára a Husqvarna Svartpilen 401-re rakom, méghozzá két okból. Az egyik, hogy az én motoromban már megvolt az olajcsere a tavasszal, én ilyenkor szoktam ugye évente vagy 5-6 ezer kilométerenként hát illik olajat cserélni, nyilván ezt a motor használati útmutatójából tudod meg, hogy pontosan hány kilométerenként. A lényeg, hogy én ilyenkor tavasszal szoktam olajat cserélni a szezon kezdetkor, az enyémben már megcsináltam, ezen meg még nem, és így a téli állás után akarok vele menni egy kört, hogy így felkeveredjen mindenféle üledék, meg ilyesmi az olajcsere előtt, és ezen a körön majd ki fogom tudni akkor próbálni a kütyűt. Másrészt meg azért is, mert a CarPuride-nál tavaly váltottak egy tartókonzol megoldást, egy olyat, amiről tulajdonképpen nem szereléssel, hanem csak egy ilyen lepattintással le lehet venni a kijelzőt. Az enyémen még nem olyan tartókonzol van, azonnak a kütyűnek a hátulja még nem olyan, ez viszont már olyan, így most megúszom azt, hogy magát a tartókonzolt meg mindent is át kelljen szerelni, hanem csak ennek a rajta lévőnek a helyére, ha minden
jól megy, és tényleg ugyanolyan a konzol, akkor át fogom tudni pattintani. Természetesen ettől függetlenül mindjárt megmutatom, hogy milyen konzol is van hozzá, de magát a konzolnak a felszerelését azt ennek a bemutató videójában meg tudjátok nézni. Hát a csomagolás az már évek óta ugyanilyen, egy korrekt kis doboz, és azon belül pedig ilyen szivacsokkal körbevéve, megvédve található maga a kijelző. Itt van, rá is van pattintva ez maga a konzol, majd mindjárt mutatom, ezzel a gömbbel tartja, és akkor erről ezt a részt, ezt így ki lehet fordítani, és egy ilyen kis speciális kulcsféleség van hozzá, hogy illetéktelenek ne tudják csak úgy leszedni a motorról, hanem csak ezzel a speciális kulccsal lehet levenni. Ez igazából tök jó megoldás, mert biztonságos, gyárilag van egy ilyen kis árnyékoló itt a tetején, de egyébként olyan a kijelző, hogy itt valahol, itt van egy kis, ilyen kis fényérzékelő nyílás, és azon keresztül érzékeli a környezeti fényt, ezért éjszaka vissza tudja venni a fényt, nem vakít meg, nappal viszont felnyomja teljes fényerőre, ami a leírás szerint 1000 nit, hogy ez most pontszerű, vagy az egészre vonatkozik, nem tudom. Minden esetre nekem a korábbi készülékekkel az a tapasztalatom, hogy tökéletesen látható teljes napsütésben is, és akkor itt van ennek 2 vezetéke van, a piros az a tápellátás, a sárga pedig ennek a kis kormányra szerelhető külön vezérlőegységnek a vezetéke. Néhány funkciót erről is lehet vezérelni, de egyébként hát ez egy teljes érintőképernyő, tehát érintőképernyőként minden funkció használható, de van egy ilyen kis külön vezérlő egysége is, ahol a telefont felvenni, letenni lehet, hívást elutasítani, meg ilyen egyszerűbb dolgokat. Na, és akkor ezen kívül pedig még mi van a dobozban? Van még egy tápkábel, ugyanis kétféle módon lehet a tápellátását megoldani. Az egyik az, hogy ezzel a kábellel közvetlenül az akkusarukra csatlakoztatod a kütyűt, vagy hogyha olyan a motorod, hogy gyárilag van rajta USB csatlakozó, vagy esetleg már szereltél rá, és az legalább 3 ampert és 5 voltot tud, akkor abba bedugva is lehet üzemeltetni a készüléket. Van hozzá, azt mondja, hát ugye a felszereléshez szükséges összes csavar, ahhoz egy kis imbuszkulcs is, akinek nem lenne, meg még egy ilyen kis csavarhúzó is, és akkor maga a tartó konzol az egy ilyen, ez teljesen fém, ezek is fémből vannak, ugye, és ez úgy áll össze, majd mindjárt mutatom a motoron, hogy ugye ezt fel kell tenni a kormányrúdra, ahhoz itt ilyen különböző vastagságú ilyen gumibetétek vannak, amivel hozzá tudod igazítani a te kormányodnak a vastagságához, attól függően, hogy melyik és mennyi ilyen gumibetétet raksz be, és akkor ezt pedig, a másik oldala pedig ezt a másik gömböt tartja, és így tulajdonképpen ez egyfajta ilyen 6-7 centis karként egy tágabb beállítási lehetőséget jelent, hogy hogyan szereled fel a kormányra, és ez meg még egy ilyen vékonyabb, 18 mm-nél vékonyabb kormányrutakra, tehát mondjuk biciklire, vagy nem is tudom, egy vastagabb tükörszárra is elképzelhető, hogy ezzel még fel lehet rakni, tehát ez még egy plusz tartókonzol, ez mondjuk műanyagból van, de hát én nem ezt fogom használni, illetve nem ezt a fajta konzolt. Egyébként ez a fajta vékony rúdra való konzol, ez korábban a többihez nem volt, úgyhogy ez egy plusz dolog, és akkor ezen kívül meg még itt van maga a 2 kis nyomás és hőmérséklet érzékelő szenzor, hát így ránézésre ez egy ilyen 1,5-2 centi átmérőjű, és nem is tudom, kb. Egy ilyen 1,5 centi magasságú henger, amit a szelepre kell rátenni, és ez majd vezeték nélkül csatlakozik a kütyűre. Elvileg nyilván ezt majd mutatni fogom. Na és itt van a tartókonzol már felszerelve, ez egy pont ugyanolyan konzol, ez nem ez, amit most ebbe a dobozba volt, hanem a korábbi kütyűnek a konzolja, de pontosan ugyanilyen, így van felszerelve a kormányra. Azáltal, hogy itt fönt, meg itt ugye lent 2 gömb
van, amit közrefog ez a fém konzol, ezáltal így akár ilyen ferdén is be lehet állítani, és így sikerült úgy felrakni, hát ide van felrakva a kormányrúdra, de azáltal, hogy ilyen ferdén a két gömbnek köszönhetően be lehet állítani, így tudtam azt megcsinálni, hogy így nagyjából középen van a vezető előtt a kütyű maga menet közben. Hát ott így néz ki szemből, tehát így nem teljesen, de majdnem középen van, és egy picit így befelé fordítva, tehát így pont az ember szeméhez képest merőlegesen áll a kijelző, így lehet a legjobban látni menet közben. Iron robe dragging on a skull and throne. I spit like a ghost where the lost souls roam. Smoke in the lungs from the temple of rain. Ink drip thick like blood on the page. I carve through the... Itt meg a háttérben egyébként a Dörken lemez, ez majd a pinceépítéshez kell, csak már egyszerűen nem férek el. Elkezdtem megvenni az alapanyagokat ezekhez a dolgokhoz, és már mindenhol építőanyagok vannak. Na, de közben megmutatom, ugye ez még a feleségemnek a radaros cucca, és ez az új, amit most fogunk felszerelni, hát az látható, hogy ez valamivel kisebb, a szélessége az ugyanakkora, de a magassága viszont kevesebb, kisebb. Ez a nagy, ez 7, nem tudom, 7, sok coll, ez meg, ha jól emlékszem, 6,7 vagy 6,8 coll átmérőjű. Olyan szempontból előnyösebb, hogy ezen a motoron, mivel ez egy ilyen pucér motor, ezen tök mindegy, itt bőven van elég hely, de az enyémben például, aminek ugye van egy ilyen plexie, szélvédő plexie, ott már necces volt ez a méret, már így ügyeskedni kellett, hogy normálisan elférjen, hogyha neked is olyan a motorod, ahol kisebb a hely, vagy olyan a plexi kialakítás, vagy még sok minden más van a kormányon, akkor előnyös lehet egy ilyen kisebb méret. Ez igazából ez sem egyáltalán nem kicsi, tehát ennek is a hasznos mérete, az a 6,9, az igazából a legnagyobb mobiltelefonoknak a kijelzőivel egyezik meg. Na és itt a másik oldalon meg hőszigetelő anyag van, tehát látod, már mindenütt építőanyag van. Na, szóval itt van ez a kis kulcsféleség, ami úgy működik, hogy itt a kütyűnek az oldalán megfelelő módon be kell dugni, várjál, most melyik a megfelelő mód, így, és utána, hogy elfordítva teljesen bedugni, és ahogy benyomod, így kipattanik a helyéről a kütyű, hogyha meg kihúzod a kulcsot, akkor csak így visszapattan a helyére. Az mondjuk igaz, hogy hát valójában ez a kulcs, ez nem különbözik a kütyűnként, hanem ez tök egyforma, ez ugyanez az alakú kulcs van mindegyikhez, tehát hogyha van egy CarPuride-od, és van hozzá ilyen, akkor onnantól kezdve bárki másét le tudod szedni a világon, szóval na, ez valamekkora biztonságot ad, de arra viszont azért figyelni kell, hogy ilyen kulcsa valójában bárkinek lehet, és ezzel együtt azért akkor így éjszakára mégsem annyira érdemes esetleg rajthagyni, hogyha idegen helyen van. A lényeg, hogy mégiscsak jóval könnyebb így leszedni, mint hogyha ugye folyamatosan a konzolt is le kellene szerelni, amikor le akarod venni a készüléket. És a másik pedig csak ugyanúgy így visszamegy a helyére, és kész. És akkor ezek után kell ugye ennek a piros és a sárga vezetékét csatlakoztatni már az akku kábelére, és így a kütyű már is életre kelt, néhány másodperc elteltével már mutatja is ezt az alapkijelzőt. És miután itt a telefonon a Bluetooth menübe belépve kiválasztottam a megfelelő eszközt, gyakorlatilag ez is szintén néhány másodperc alatt csatlakozott, és már is gyakorlatilag megjelent, semmit nem kellett beállítani rajta, semmit nem kellett nyomkodni rajta, hanem gyakorlatilag a csatlakoztatás után azonnal megjelent a kijelzőn, ugye alapból itt van a Google Maps, és itt mellette pedig a média lejátszó, én a Podcast Addict a lejátszót szoktam
használni, de egyébként, hogy itt kilépsz az Android Auto menübe, akkor itt látható, hogy melyek azok az alkalmazások, amelyek a telefonomon vannak, és ez a kütyű is tudja őket kezelni. Nézd meg, itt van a Google kereső, a SMS üzenetek, Messenger, naptár, itt van a Podcast Addict alkalmazás, ez egy túra térkép alkalmazás, a Locus Map, azt szoktuk használni a kirándulásainkon, ez a Smart Life, ez a tojás, a lakás okos készülékeinek a vezérlője, Spotify, telefon, Tidal, ugye ezek zenelejátszók, a VLC az is egy media player, YouTube Music, ezek az alkalmazások azok, amik az én telefonomon vannak és kompatibilisek az Android Autóval, de egyébként rengeteg más alkalmazás is van, tehát hogyha olyanokat telepítesz a telefonodra, akkor azok itt meg fognak jelenni, és akkor ezeket tudod kezelni rajta. Természetesen úgy is beállítható, hogy csak a navigációt mutassa teljes képernyőn, hogy ez azért célszerűbb, hogyha az ember navigál, és akkor így azért ez egy, nézd meg, elég nagy méret ahhoz, hogy simán látható legyen rajta, ami kell. Azt azonban fontos tisztázni, hogy ez a készülék önmagában GPS-t nem tartalmaz, tehát ezek a CarPlay-ok is, meg gyakorlatilag az összes minden más márkából kapható ilyen Android Auto és Apple CarPlay képes kijelzők, ezek úgy működnek, hogy a telefonra csatlakoznak Bluetooth-on, és az azon futó alkalmazásokat tudják megjeleníteni, tehát ahhoz, hogy navigálni tudj, ahhoz a telefon nálad kell, hogy legyen, és a telefonon automatikusan elindul a Google Maps alkalmazás, és ezen a készüléken onnantól kezdve lehet kezelni, tehát itt magán te tudsz útvonalat keresni, meg mindenfélét csinálni, de mindenképpen kell hozzá, hogy a telefon nálad legyen, és a telefonon fut igazából az összes alkalmazás, és ez pedig megjeleníti, illetve a kezelését lehetővé teszi. A két kis érzékelőt pedig hát simán csak a normál szelepkupak helyére fel kell csavarni. Van rajta az egyik A és B jelű, az A az FV, tehát front wheel, vagyis első kerék, a B pedig az RV, tehát rear wheel, tehát a hátsó kerék. Arra viszont figyelni kell, hogy mivel ugye ez úgy tudja a nyomást érzékelni, hogy magába bele kell, hogy fújjon tulajdonképpen a kerékben lévő levegőnyomás. Tehát itt valójában az történik, hogy nem a szelep az, ami visszatartja a levegőt, hanem ez a szelepnek a közepét benyomja, és ráereszti saját magára a levegőt, tehát itt a kerékből a levegő kiáramlását ennek ez a gumitömítése akadályozza meg, tehát nagyon fontos, hogy ennek ugye ez nem arra szolgál, hogy a levegőt visszatartsa a normális szelepkupak, azt tök mindegy, hogy csavarod rá, ezt viszont mindenképpen ellenőrizni kell, hogy miután rácsavartad, utána nem ereszte a gumi, mert előfordulhat, hogyha esetleg ezt nem jól csavarod rá, ezt nem jól csavarod rá, akkor maga ez fogja tulajdonképpen kiereszteni a gumiból a levegőt, látod? Hallatszik is, ahogy most benyomta magát a szelepnek a közepét, és akkor így van hozzá gyárilag egy ilyen pici kis kulcs, azzal így rá kell húzni magát a kis kütyüt, és akkor így nem is ereszt, meg hát közben ugye érzékelni is tudja a nyomást. És akkor ezek után ide az alap menübe belépve lehet a mountings, tehát ilyen kiegészítőkre kattintva az érzékelőknek az adatait megtekinteni, meg azt is láthatod, hogy ez a készülék még az is plusz extra, hogy iránytűje és barométere is van, tehát hogyha valaki túrázik, offroadozik, akkor ezzel a légnyomásérték alapján tulajdonképpen egy hozzávetőleges tengerszint feletti magasságot is érzékelhet, meg az iránytű segíthet olyankor, amikor valaki tájékozódni akar mondjuk a vadonban, ahol a GPS
mint olyan nem annyira tud esetleg segíteni, és akkor itt van az első kerék és a hátsó keréknek az értékei. Van egy ilyen kis guminyomásmérő kütyüm, amivel le tudjuk ellenőrizni, hogy ez a kütyű mennyire mutat jól. Ez a kütyüm, ez 1,75 bárt mutatott, itt látszik, hogy a Carpurite pedig 1,8-at, tehát 5/100, egy fél tized bár különbség van a kettő között, az szerintem teljesen jó. Nem tudom, hogy melyik mutat pontosabban, mert ez is egy ilyen viszonylag egyszerű kis kütyű, de az, hogy nagyjából ugyanazt mutatják, azért azt jelzi, hogy mindegyik körülbelül megfelelően mutat. Az én igényeimnek ez a pontosság teljes mértékben megfelel. Like a renegade sage, every word swings sharp like a blade disengage. I'm the torch in the crypt where the shadows train, where the novice must bleed just to sharpen the brain. This is room one, no mercy in vain, only death in the cold if you end up. Let me slice it, cracking, snapping, stabbing, jabbing. I stomp on the beat like I'm breaking concrete. Néhány dolgot még a használati útmutatóból megmutatok, ezeket egyszerűbb lesz így megmutatni a használat során, ezeket nem tudnám bemutatni. Amint látod, angol nyelvű, jó minőségű és színes, hát ugye itt van, hogy kell felszerelni a tartókonzolt, lépésről lépésre megmutatja. Ezt én most ugye ebbe a videóban nem mutattam meg, mert egy korábbi videóban egy másik készüléknél volt már erről szó. Itt ezen az ábrán igazából csak az érdekes, ugye mondtam, hogy kétféleképpen lehet árammal ellátni, de az érdekes, hogy van magának a készüléknek a hátulján egy USB-C csatlakozó, amin kifelé is tud áramot adni, tehát ezen keresztül például a rákötött mobiltelefonodat tudod tölteni, és akkor a motornak az akkumulátoráról fogja venni az áramot, és akkor tud telefontöltőként is funkcionálni. És ami még érdekes nekünk, hogy hát ugye azt mondtam, hogy ez a sisak kommunikációval, vagy bármilyen Bluetooth fülhallgatóval is tud csatlakozni a készülék, és akkor azon a fülhallgatón keresztül tudod a mindenfélének a hangjait, a navigációnak az utasításait, vagy a zenét, vagy bármit hallgatni. De ami még ennél is érdekesebb, az ezen az oldalon látható. Itt azt látjuk, hogy egyszerre két Bluetooth fülhallgató is csatlakoztatható hozzá, természetesen ilyen normális sisakkommunikációs eszközök, amik Bluetooth-osak, azok is tudnak hozzá csatlakozni. De ami igazán érdekes az az, hogy két sima ilyen Bluetooth-os fülhallgatóval is meg lehet azt csinálni, hogy azok tulajdonképpen sisakkommunikációvá válnak azáltal, hogy a sofőr és az utas is mondjuk egy ilyen sima fülbedugós Bluetooth fülhallgatót használ, és amelyek mindketten két fülhallgató tud egyszerre csatlakozni a Carpurite-hoz, és azon keresztül tulajdonképpen ezek is egyfajta sisakkommunikációvá válnak, ugye. Amúgy a két fülhallgató, mivel sima fülhallgató, nem tudnának egymással beszélni, de így, hogy mindkettő a Carpurite-ra van csatlakoztatva, így az utas és a sofőr a Carpurite-on keresztül a Bluetooth fülhallgatójukkal fognak tudni egymással beszélni, tehát még valójában egy sisakkommunikációs berendezés megvásárlását is meg tudod ezzel spórolni, ugyanis nyilván az sokkal drágább, mintha csak két pár ilyen egyszerű Bluetooth fülhallgatót kell venned, és akkor már is megvan a sisak kommunikáció is. Ez a régebbi Carpurite típusokban nem volt. Ezt mutattam már, hogy barométert és iránytút is tud, a zenelejátszáshoz equalizer, tehát hangszínszabályzást is tud, meg ami még érdekes, nekem mondjuk nem, de el tudom képzelni, hogy valakinek érdekes, hogy micro SD kártyát is tud fogadni a készülék. A hátuljában van egy vízmentesen lezárható kis fedél, az alatt található, illetve hát nem található, mert gyárilag nem adnak hozzá, de lehet hozzá használni, és arról a kártyáról például filmeket is, videókat is le tud játszani a kütyű. Mondjuk nekem az nem annyira életszerű, hogy a motoron ülve filmet nézzél, meg az se annyira, hogy a motorról levéve én pont a Carpurite-on akarjak filmet nézni, amikor azt megtehetem a telefonomon is, de hát minden esetre
tud ilyet is, közvetlenül telefonhívást is lehet a CarPlay-ról indítani, természetesen akkor is a mobiltelefonod fogja a hívást bonyolítani, de a CarPlay kijelzőjéről is meg lehet jeleníteni a teljes telefonkönyvet, vagy akár beírt számról is hívást lehet indítani, és akkor a CarPlay-ra csatlakoztatott fülhallgatóval vagy sisak kommunikáción keresztül fogod tudni a hívást bonyolítani. És hát tulajdonképpen ennyi. A plusz funkciókról ezt még fontos volt szerintem elmondani. My mind delete when the venom compete. I walk the rhythm like tangled deceit. Bars unholy like a cursed habit. Tongue swing wild like a dragon habit. Fast when I stab it, you can't outgrasp it. És hogy szerintem miért jobb egy ilyen, mint a telefont rakni a kormányra, és azon navigálni? Több okból is. Egyrészt, mert ez bírja a rázkódást, míg a telefonban lévő gyroszenzorok például nagyon nem szeretik, és így tönkre is mehet tőle például a telefon kamerájának a stabilizációja. És hát egy komolyabb telefon jóval drágább, mint egy ilyen CarPlay, én már csak ezért is inkább ezt rakom a kormányra. Emellett jellemzően nagyobb is egy ilyen kijelző a telefonnál, így jobban is látható. És ennél a típusnál még a guminyomás mérés, és például a Bluetooth kétsisakos kommunikáció is plusz adalék. Más CarPlay típusoknál pedig például hátsó holtérfigyelő radar, vagy kétkamerás menetrögzítés is elérhető. Na és így a motorozás után megint meg tudom mutatni a keréknyomásokat. Tegnap egyébként azért mutatott a hátsó 1,8 bárt, mert amikor mértem azzal a másik mérőkütyűvel, akkor kicsit szerencsétlenkedtem és valamennyit kieresztettem belőle, de aztán felfújtam 2,4-re, az elejét meg 2-re, és most látod, hogy ahogy felmelegedett, most mentem egy olyan 40 kilométert körülbelül, így nagyjából 0,2 ment fölfelé a nyomás, ahogy a gumi felmelegedett, látod 27 és 31 fokot mutat az első és a hátsó gumi. Ez a hőmérséklet különbség az ilyen 6-8 fokhoz képest, amennyi tegnap volt a gumik hőmérséklete, nagyjából úgy látszik ezt a körülbelül 0,2 bár különbséget okozta, és látod, hogy tökéletesen mutatja most is a hőmérsékletet, és akkor így meg vissza lehet váltani az Android autóra, és akkor meg ugye a térkép meg minden a szokásos módon megtekinthető. Ez már megint egy olyan CarPlay, ami tökéletesen működik, jó minőségben van összeszerelve, jó anyagokból van. Ez már a CarPlay egy eléggé régi cég, régóta foglalkoznak ezzel, az ő cuccaik már kiforrott termékek, mind minőséget, mint a funkciókínálatot, meg a kezelhetőséget tekintve is, meg jó ez a konzol is, könnyű felszerelni, stabilan tartja, sok beállítási lehetőséget kínál. Én azt mondom, hogy ha valaki olyat keres, ilyen kijelzőt keres, ami keréknyomásmérős, akkor ez egy jó választás lehet, ilyen 100 000 forint körüli áron, ez már egy jó minőségű cucc, léteznek ennél olcsóbbak az AliExpressen, meg nem tudom hol, de hát azért azok azért nem ugyanez a kategória. Hogyha valaki olyat keres, ami kamerás, akkor én ajánlom azt, amilyen az én motoromon van, hogyha valaki hátsó radarost keres, akkor tudom ajánlani azt, amilyen a feleségem motorján van eredetileg. Úgyhogy ez most megint egy olyan cucc, amit tudok nektek ajánlani. Ráadásul kaptam egy olyan kuponkódot, ami direkt a csatorna nézőinek szól, hogyha azt felhasználod a vásárláskor, a linket berakom a videó leírásába, akkor egy elég jelentős kedvezményt is lehet kapni, úgyhogy ha így tavasszal a szezon előtt kell egy cucc, akkor szerintem keressétek fel a CarPlay-ot. Ahogy mondtam, mi már évek óta ezeket használjuk, és problémamentesen tök jól teszik a dolgokat. Na, mindegy, erről ennyit, most már tudom én is, hogy nagyon reklámíze van, de tényleg ezeket használjuk. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és motorozz óvatosan. Sziasztok!
chaos begin. A tiger in the night with a molten gin. I'm the venom in the monk cup, rage in the teacup, breaking the beat up, sliced and recut, street cut, deep cut, so sewn shut. I